Sziasztok, ez itt Hello Prága, Csehországba utazók YouTube csatornája, érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az úti könyvekbe. Közületek sokan biztos már tudjátok, vagy ha már voltatok Prágába, az utazás előtt már tudtátok, hogy egyszer idejöttek, egy különleges szobor fog benneteket várni. Egy olyan szobor, amely lapokból van összeállítva. Ezek a lapok jobbra-balra mozognak, és hogyha összeállnak, megállnak, akkor Franz Kafkának a körvonala rajzolódik ki. Erről a szoborról már régebben készítettünk egy külön videót, akit érdekel, nézze meg, a linket a leírásban megtalálhatjátok. Na de miért is van ez? Mi köze van Prágának Franz Kafkához? Miért vannak Franz Kafka szobrok? Miért van róla elnevezve tér? Miért van róla elnevezve hotel, hostel, kávézó? Hiszen nem is volt cseh. Na ennek fogunk utána járni. Tartsatok velem! Franz Kafka valóban nem volt cseh, viszont itt született Prágában, német zsidó családban, nem is akárhol, az Óvárostér mellett, a mögöttem levő épületben. Amely épület mára a Franz Kafka téren található. Ezt azért mondom így, mert nem is olyan régen nevezték el róla ezt a teret, a 2000-es évek elején, tehát jobb később, mint soha. A téren most már található egy Franz Kafka múzeum is, ahol még, megmondom őszintén, nem voltam. Ha esetleg ti már voltatok, és jó volt, feltétlenül írjátok meg a leírásokba. Ha a szülői háztól elnéztek az Óvárostér irányába, akkor láthatjátok a régi német gimnáziumot, ahova maga Franz Kafka járt. Közvetlenül a gimnázium mellett volt apjának a divatüzlete. Apja azt szerette volna, hogyha Franz Kafka tovább viszi ezt a jól menő üzletet, de őt nem érdekelte az üzlet, inkább tanult és olvasott. Ezért is kitűnő eredménnyel végezte el ezt a gimnáziumot, miután jogi tanulmányokba kezdett. Franz Kafka nem csak ebben az épületben lakott, hanem közvetlenül az Orloj melletti Minut épületben. Gondolom elég sokszor hallotta az órajátékot életében. Nem utolsó sorban a ház, ahol született, kapuja a prágai zsidó negyednek. Ha azon az utcán végig sétáltok, elmentek a Meisler zsinagóga mellett, eljuttok egészen a régi zsidó temetőig is. Ha szeretnétek további Franz Kafkával kapcsolatos helyet találni a zsidó negyedben, akkor egészen a spanyol zsinagógáig kell mennetek. Ugyanis itt található Jaroszláv Rónának a híres Franz Kafka szobra, az üres öltöny, amiből maga Franz Kafka mászik ki. Hogyha ismerjük a műveit neki, akkor tudjuk, hogy miért ilyen absztrakt ez a szobor. És hogyha más helyeket akartok, akkor viszont át kell menni a Moldva folyón. Gyertek, azt is megmutatom. A kis oldalon, a Károly híd mellett a Hergetova Cikhelna udvaron található a Franz Kafka múzeum.
amely nem egy szokványos kiállítás, sötét termekkel, hanghatásokkal, installációkkal próbálják visszaadni a Kafka által megteremtett sötét, borús hangulatot úgy, hogy közben megismerkedhetsz az író életével. Itt nem messze van még egy Franz Kafkával kapcsolatos hely, de ahhoz már föl kell menni Prágai várba. Menjünk! Szinte hihetetlen, de Franz Kafka igen, itt az Arany utcácskában is lakott, a mögöttem levő 22-es szám alatt. Ezt az épületet a húga bérelte neki, hogy távol, a nyüzsgő belvárostól nyugodtan tudjon dolgozni a művein. ...1924-ben mindössze 40 évesen halt meg, Ausztriában egy szanatóriumban, viszont itt Prágában van eltemetve, az új zsidó temetőben. Ezt is megmutatom nektek, annyit elárulhatok, hogy ez nem itt a Prágai várban van, metróval kell mennünk. Ez pedig már a Želivského metró megálló, ahol azt hiszem kijelenthetjük, hogy túl sok látnivaló nincsen. Na menjünk, nézzük meg, hol nyugszik Franz Kafka. Ez volt a mai rövid videó Franz Kafkáról és Prágáról. Remélem tetszett ez a videó is nektek. Amennyiben igen, ne felejtsetek el lájkolni, illetve osszátok meg ismerőseitekkel. És ne felejtsétek azt sem, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek, Prágában, Csehországban a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!